Hello! Szia! Nincs kedved eljönni valahova? Most? Hát, csak így a közelben. Jó, menjünk. Nagyon hasonlítasz rá. Jaj, de hogy is? Don't break me down. I've been traveling too long. I've been trying too hard with one pretty song. I hear the birds on the summer breeze. I drive fast. I am alone in midnight. Been trying hard not to get into trouble, but I got a war in my mind, so I just run. Na mi van, pizza? Hagyd békén! Hagyd már békén! Ez hülye. Kösz. Nóri, hogy van? Kómában. Nagyon fontos, gyorsan kell, nagyon gyorsan. Menjél, nem vesz, add ide, add ide. Add már ide, add ide. Add ide. Dobd már el! Mi van? Ha akarsz, szúrd le! De te fogsz börtönbe kerülni, itt a sok szemtanú! Well, it's time to start the show. Most jöttem csak rá, hogy egész életemben egy jól felépített burokban éltem. Minden napot, minden rosszat téglává gyúrtam, és építkeztem. Az igazi vágyaimat csak lerajzolni mertem. Valójában én sem hittem el. De az elmúlt napok idegzőnye felébresztett. Most már elhiszek mindent. Tudom, hogy a tettekre nem születni kell, mert minden elhatározás kérdése. És én elhatároztam magam.